ingyenesen felhasználhatsz belföldi telefonálásra és SMS-ezésre. Ráadásul most a Sony Ericsson W610 Walkman mobil csupán 9990 forintért lehet a tiéd. T-Mobile. Mindig veled. Az Osan 10. születésnapján a földi eper 169 forint. Megőríti az internet? Azt se tudja, hol jár. Vége a netkáosznak. Itt a megoldás az internet egyszerűsítésére. Startlap.hu, írja be, és többé nem használ mást. Minden egy helyen, nincs több káosz, nincs több hajtépés. Sőt, a Startlap.hu most ajándékba kap egy kedvenc rendezőablakot is. Vannak kedvenc oldalai? Írja be őket ide, hogy bárhol megtalálja. Startlap.hu, internet egyszerűen. Szervezetünk minden nap vitaminokat és ásványi anyagokat veszít, melyeket pótolnunk kell. A Centrum multivitamin jól felszívódó összetevői segítik a vitaminok és ásványi anyagok megfelelő pótlását, hogy ön egészségesebben élhessen. A Centrum könnyedén beépül mindennapjaiba. Most egyes centrumok akár 15% kedvezménnyel. Négyszer a reneszánszról. A Budapesti Történeti Múzeumban Hunyadi Mátyás a király. Az Iparművészeti Múzeumban Beatrix hozománya. A Magyar Nemzeti Galériában Mátyás király öröksége. Az Országos Széchenyi Könyvtárban Csillag a holló árnyékában. A reneszánsz év alkalmából 4 múzeum közös kiállítás sorozata március 14-től július 27-ig. A mosolya csak az öné, de hogy megőrizhesse annak egészségét, az Oral-B fogápolási szakértőire is számíthat. Eredményük az egészséges fogakért és fogényért folyó kutatásban. Cross Action Vitalizer. Segít megelőzni a fogénybetegséget puha gumisörtéivel és Criss-Cross szálcsomóival, amelyek akár a lepedék 90%-át is eltávolítják. A mosolyra csábító egészséges fogényért. A márkától, amelyet a legtöbb fogorvos használ. Oral-B. Alapos, akár egy fogorvos. Most már bátran merek közeledni hozzá. Bátran viselkedem úgy, mint egy modell a közeli barátaimmal. Most már nyugodtan merek közel lenni hozzád, bárhol is vagyunk. Megújult Head & Shoulders kollekció ActiCink formulával. Ha a fejbőröm kiegyensúlyozott, akkor a hajam gyönyörű és korpamentes. 100% korpamentes haj, 100% önbizalom, hogy közelebb kerülj. Ma egy ország ismeri és szereti, ennek jele, hogy a közönség a Halhatatlanok Társulatába választotta. Ez az országos ismertség azonban viszonylag érett színésznőként érte el, találta meg, hiszen 30 esztendeig a Pécsi Nemzeti Színház művésze volt. Sikerek és nagy szerepek után, 52 évesen, ugye kimondhatjuk, 52 évesen szerződött Budapestre, engedett először a hívásnak. Akkor ott mi történt, amiért így döntött? Sokszor gondoltam rá, hogy mi volt az a döntő pillanat, amikor én elhatároztam, hogy ott hagyom azt a biztos helyemet, ahol voltam, azt a várost, azt a varázslatos várost, amit én szerettem, azt a színházat, ahol gyakorlatilag felnőttem, ahol minden történt velem, siker, bukás, boldogság, boldogtalanság, szerelem, házasság, mindenféle ahhoz a városhoz kötött. És akkor egyszer jött egy hívás Budapestről, egy színdarabba hívtak meg, a Szakcsi Lakatos és a Csamár írt egy musicalt, a Cigánykerék, ez volt a címe, amit nagy sikerrel játszottunk Pécsen, és a Budapesti Kamara Színház ezt a darabot műsorra tűzte, és meghívtak vendégnek a pécsi szerepemre. És eljöttem, akkor még nem gondoltam arra, hogy én itt is maradok, de valahogy úgy hozta az élet, hogy sikeres volt az előadás, rögtön kaptam még egy szerepet itt Budapesten, és akkor egy évig úgy gondolkodtam rajta, hogy most melyik várost válasszam, és nem tudom megmondani, hogy miért, mert alapjaiban hűséges vagyok és lusta, tehát nagyon nehezen változtatok, akár magánéletben, akár kapcsolatokban, akár színházban, tehát én egész jól el vagyok azon a helyen, ahol vagyok, és nem tudom megmondani, hogy mi volt az a pillanat, amikor úgy döntöttem, hogy mégis megpróbálom ezt, hiszen ez egy veszélyes dolog, mert az ember 52 éves korában már nem igazán kezd valami újat, főleg egy ilyen bizonytalant, hogy eljönni Budapestre, és hogyha nem válik be, akkor hogyan kullog vissza az ember a helyére.
de végül is mégis megtettem ezt a lépést, és nem bántam meg. Az ilyen hirtelen, legalábbis a közvetlen környezet számára meglepő változás egyáltalán nem ritka, még ha viszonylag nagy időtávolsággal történik is, mert annak idején a pályára indulás is úgy kezdődött, ugye, hogy a Nagykanizsai Olajipari Technikumot kitűnővel elvégezve egy pillanat ezredrésze alatt fogadta el a Kaposvári Színház ajánlatát, és szinte teljesen kezdőként 18 évesen a színi pályán indult útnak. Igen, mert amikor elvégeztem a középiskolát, tehát akkoriban nem úgy volt, hogy én azt csinálom, amit akarok, oda vettek fel. Akkoriban kategorizálták, hogy kit vesznek fel gimnáziumba, kit vesznek fel technikumba, engem oda vettek fel. És sokáig nem tudtam eldönteni, hogy tulajdonképpen mi leszek, ha nagy leszek. Egyet tudtam, hogy egész életemben szépre és jóra vágytam, és ezt a szépet és jót, ezt én mindig a filmekben, a színházban, a könyvekben, a zenében kaptam meg, és gondoltam, hogy valami ilyesmit kellene csinálnom. A szüleim természetesen azt szerették volna, hogy gyógyszerész leszek, vagy valami szép nőies foglalkozást. És nem tudom, egyszer csak úgy döntöttem, hogy bejelentem otthon, hogy én szeretnék színésznő lenni. Mondjuk egy Nagykanizsán ez bombasztikusan hat egy ilyen bejelentés egy polgári családban, hogy honnan veszi ez a lány, hogy színésznőnek kéne neki lenni, hiszen alig láttam színházi előadást addig. És akkor mondták, hogy jó, hát próbáljam meg a főiskolát, és az első felvételi vizsgám az Kaposvári Nemzeti Csiki Gergely Színházban történt. És amikor megvolt a meghallgatásom, akkor az igazgató oda jött hozzám, és megkérdezte, hogy nem akarok-e leszerződni hozzájuk színésznek karkötelezettséggel, operett szubretnek. Ennek azért volt, ugye zenei előtanulmányok voltak? Igen, ugyanis tanultam énekelni, tanultam táncolni, és játszottam én Nagykanizsán különböző színdarabokban belemerészkedtem, és játszottam mondjuk a Show Pygmalionban az Elizát, szóval nagyon bátor voltam akkoriban még. És akkor apám, aki elkísért a felvételére, nem is tudta, hogy mikor újra találkoztunk, mondtam, hogy nekem nem kell mennem főiskolára, mert én már leszerződtem, és hát egyszerűen meg se értették, hogy ez a lány, ez biztos, hogy nem normális, mert ezzel is, hogy ezt a szakmát választja, másrészt pedig, hogy rögtön aláírtam egy szerződést. Nagyon megengedőek voltak akkor ezek szülők, főleg abban a korban, abban a világban. Igen. Komolyan mondom, iszonyatosan hálás vagyok nekik. Hálás vagyok nekik azért, hogy örökké könyveket kaptam mindenféle alkalomra, tehát karácsonyra, névnapra. Kicsit bántott is, hogy én soha semmilyen ajándékot nem kapok, csak mindig könyveket, de jó irányba tereltek, szóval az, hogy zenét tanítattak, koncertekre jártam, és valahogy mégis ők nyitották meg előttem ezt az utat, hogy ezt kell nekem választanom, és azt hiszem, hogy nem választottam rosszul. 18 évesen egy fiatal nyíló leányzónak nem volt nagyon, vagy lett volna nagyon vonzó a főváros, a főiskola? Hát én azt hiszem, hogy nem mertem volna Budapestre jönni, az olyan nagy város volt. Tudom, a szüleink, mert mindig följártunk és vásároltunk, és akkor elmentünk színházba, ami varázslatos volt, de úgy nem tudtam volna elképzelni magam, hogy egyedül, szülők nélkül egy ilyen nagyvárosban mit kezdek magammal. A Kaposvár mégis közel volt Nagykanizsához, és minden héten azért haza tudtam menni, és a szüleimmel a kapcsolatot tartani tudtam. Nekem volt... Kaposvár is nagyváros volt, Nagykanizsa után. Nem volt mégis egy olyan nimbusza a főiskolának, hogy márpedig aki komolyan és elhivatottan színész akar lenni, annak el kellene végeznie? Nem volt soha egy ilyen utólagos, vagy akár akkori nyomás? De hát egyrészt a szüleim részéről, ők nagyon sokáig nem hitték el, amikor már nagy szerepeket játszottam, hogy én színésznő vagyok, gondolták, hogy ez egy véletlen, hogy odaengednek és játszom szerepeket, mert hát aki színésznő, az elvégzi a főiskolát. És én magam is éveken keresztül lidérces álmaim voltak, hogy valaki egyszer csak azt mondja, hogy az a fekete kisnő az menjen le, mert az nem tudhatja ezt, hiszen nem végezte el az iskolát. És olyan mágikus volt előttem, hogy mi lehet az a főiskola, mit tanítanak ott meg, mert hiszen gyakorlatilag az ember a gyakorlatban tanulja meg a szakmát. Biztos, hogy sok minden érdekeset tanít a főiskola is. De igaziból az, hogy tehetsége van valakinek hozzá, vagy csak simán alkalmas rá, az a gyakorlatban derül ki, a szerepek által. Szóval a szerepek csinálják meg a színészt, a színész csinálja meg a szerepeit, de végül is minél többet játszik, minél többfélét,
annál inkább megtanulja ennek a megtanulható részét, és hogyha sikere van, vagy a közönség elfogadja, akkor az egy mámor. Mikor vált ez nyilvánvalóvá? Mikor volt az a pillanat, amikor már nem volt többé nyomasztó a gondolat, hogy ugyan már főiskola? Tegnap előtt. Nem, ez örökké van, ez mindig van, és mindig mondják, akik jártak főiskolára, hogy ne beszélj már hülyeséget, tehát hidd el, hogy semmi olyat nem tanítottak nekünk, amit te ne tudnál, vagy amire te ne jönnél rá. Csak az ember úgy gondolja, hogy az a fajta ismerettség, tehát valaki jár a főiskolára, és nyilván a kritikusok, az újságírók, a közönség, a szakma tudja, hogy ki az, mint valaki a hátsó kapun bemerészkedik a pályára, és akkor sokáig megkérdezik, hogy ez kicsoda, ez honnan jött. És akkor az embernek nagyon nehéz elmagyarázni, hogy olajipari technikumból jött. És több oly úr, mint a tengerész, bárhová lép, hely mindig tetre kész. 3 hétig néki húzza a cigány, övé a szilke a barna lány. Három évvel később már a Pécsi Nemzeti Színház tagja volt, és szintén szubrett szerepkörbe szerződött, tehát a zenés darabokban ismerhette meg elsőként a közönség. Igen. Jöttek a nagy operettek, a zajos sikerek, és aztán megint egy merészváltás, most ugrottunk persze az időben, hiszen a prózai színészi szerepkörben is ki akarta, mi több, ki is próbálta magát, vállalva azt, hogy végig kell járni a szamárlétrát. Tehát néhány mondatos szerepektől lehet a komoly, igazi szerepekig eljutni. Ez miért? Ez miért volt olyan fontos? Miért kellett beteljesíteni? Azért, mert mondjuk a pécsi adottság, a Pécsi Színház adottságában benne volt, hogy jó színvonalon játszottak zenést, hiszen ott volt a balett, tehát az már adott egy minőséget annak, hogy milyenek ezek az operettek, és hát főleg a musicalek, mert ott azért eljátszottam a Chicagótól a La Manchán keresztül a West Side Story, minden a Magyarországon játszott musicalt, és azért ott próba elé állította az embert azt, hogy látja ezeket a táncosokat, ahogy dolgoznak egyrészt, ami megtanítja az embert az alázatra és a munkára, az, hogy egy szerepből annyit tudok kivenni, amennyi energiát én abba befektetek, és hogy ezt igaziból nagyon komolyan és nagyon megfeszített munkával kell csinálni. Tehát játszottam a zenéseket, és olyan 30-33 éves korom körül, amikor egyszer belenéztem a tükörbe, és ott álltam egy rózsaszín csipke ruhába, és ilyen kis loknikkal, hogy én nem akarom magam többet így látni. És akkor mondtam az igazgatómnak, hogy én színésznő szeretnék lenni. És ez nem azt jelenti, hogy miért ez a különbségtétel? Tudom, hogy létezik, de pontosan miért? Ezt akarom mondani, hogy ez nem azt jelenti, hogy egy operett szubrát, vagy egy musicalben egy színésznő az nem színésznő, dehogy nem. Csak mondjuk a lehetőségek azok kevesek. Most ha egy operettbe el tudok játszani egy szubrettet, 5-be el tudom, akkor a többi 35-be is el tudom, mert hiszen egy kaptafára készül az a bizonyos szerepkör. Kicsike vigyázzon, egyszer nagymama lesz. De maga nagymama lesz. Nagymama lesz, a kis magákkal, jaj, de sok baja lesz. Sok baja lesz, oh yes. Legyen ez a bírség, éljen magától, ez a buda bírséklet megáll. Kicsike vigyázzon, egyszer nagymama lesz. De maga nagymama lesz, oh yes.
És úgy gondoltam, hogy talán többet is tudnék, és érdekelt az, hogy én egy prózai színdarabban mit tudok, és ezt ki kellene próbálnom, és örökké hálás leszek a Nógrádi Róbert igazgató úrnak, aki azt mondta, hogy rendben van, és akkor 1 éven keresztül, vagy 2 éven keresztül iszonyatosan kicsi szerepeket adott nekem a prózában, és ez borzalmas jó húzás volt, mert nyilván arra számított, hogy ez nálam csak egy fellángolás, vagy ha látom azt, hogy nem én megyek ki utoljára tapsra, és a közönség az nem kedvel engem annyira, mert jó, ha észrevesznek a darabban, hogy van-e bennem annyi alázat, hogy én ezt képes vagyok végigcsinálni, és én ezt végigcsináltam. Meg kellett érte küzdeni? Meg, mert a városban nagyon sokan megkérdezik, hogy Évike, mi történt, hogy ilyen kicsiket játszik, hogy összeveszett az igazgatóval, és nem akartam elmagyarázni, hogy én ezt hosszú távon szeretném, és vidéken valaki kiöregszik egy ilyen szerepkörből, nincs hova tovább menni, tehát nem nagyon írnak a zenésekbe idősebb női szerepeket, és én pedig ezt a pályát akartam tovább csinálni, és ezért vállaltam azt, hogy nagyon kicsi szerepeken keresztül odáig eljussak, hogy aztán prózai főszerepeket játszottam el. Én egészen biztosan veszem, hogy a bácsi veszi meg a birtokot. Hát persze, hogy a bácsi. Persze, mert a nagymama küldött meghatalmazást a számára, hogy vásárolja meg a teher átvállalásával, ezt ányának szánja. Én egészen biztos vagyok benne, hogy ez Isten megsegít bennünket, és a bácsi veszi meg a birtokot. A Jaroszlávi nagymama küldött 15 000, hogy vásároljuk meg a birtokot az ő nevére, mert bennük nem bízik. Csak hogy az a pénz még a kamatok kifizetésére sem elegendő. A sorsom dől ma el, a sorsom. Madame Lopahin. Öreg diák, már 2-szer kicsapták az egyetemről. Várjam, miért tacsarkodsz? Azért, hogy Madame Lopahinnak csúfolt téged, hát aztán, ha akarod hozzá mégy Lopahinhoz, derékember, jó ember, ha meg nem akarod, nem mégy hozzá, senki sem kényszerít, szívecském. Anyuka, kérem, erről őszintén kellene beszélni, ezt a dolgot én komolyan veszem. Lopahin jó ember, és tetszik nekem. Akkor menj hozzá. Mire várunk, nem értem. Anyuka, kérem, hát nem kérhetem meg a kezét. 2 év óta mindenki erről beszél, már tere beszélik a fejemet, de ő csak nevet vagy tréfával üti el a dolgot. Én persze megértem, mert ő gazdag, semmi ideje nincs rám. Ha lenne pénz... Csak 100 rubel. Anyuka, én elmennék, minél messzebbre. Én Zárdába mennék. Ámen. Aki diák, annak okosabbnak kéne lenni. Csúnya maga Petya meg öreg. Csak hogy én nem tudok meglenni munka nélkül. Nekem mindig muszáj valamit csinálni. Csak ameddig most eljutottunk a beszélgetésben, olyan nyilvánvaló, hogy rettenetes nagy belső erővel és hittel rendelkezik, hiszen szembenézni őszintén, vállalva a pillanatot, döntéseket hozni, és végig is menni egy úton, nem egyszer, hanem következetesen. Nagyon nagy belső erő szükséges hozzá. Folyamatos vagy ez az amplitúdó, ingadozó, változó? Hát az elszántságom az állandó. Aztán menet közben természetesen vannak hullámvölgyek is, amikor az ember megkérdőjelezi, hogy egyáltalán érdemes-e ezt csinálni, érdemes-e ezt végigjárni, ezt az utat, vagy mi a teendőm, vagy mit kellene tennem. De aztán rájöttem, hogy engem igaziból ez érdekel, szóval engem elvarázsol a színház. A mai napig nagyon jó néző vagyok, ha elmegyek, én teljesen nem szakmai szemmel, és ezt most idézőjelben mondom, nézem az előadásokat, hanem engem el tud vinni egy történet. Én imádok színházba járni, imádom az operát, imádom a furcsa teatralitását ennek a műfajnak, és én nagyon jó néző vagyok, és rájöttem, hogy nekem ez az utam, hogy ezt kell csinálni, és a Göröngyös is, hát akkor is ezt kell csinálni, és ezt teljes hittel és odaadással csinálom. Te beteg vagy? Mi? Szólj, mert akkor orvost hívok, de hogyha komédiázol, kijelentem, hogy ez egy hülye vicc. Mi? Megmagyaráztuk, nem? Napnál világosabban megmagyaráztuk, hogy Monsieur Tournel és köztem nem történt semmi. Itt van Madame Isztagban, ő mindent bizonyít. Úgy van. És akár hiszel nekem, akár nem, megkérlek, hogy viselkedj a helyzet komolyságának megfelelően. Ne tettest hülyének magad. Ki? Én? Igenis te. Egyik pillanatban megbocsátasz, meg is csókolsz. Másik pillanatban szegény Tournel torkának esel. Mi? Én a maga torkának? Úgy van. Végül is te hova akarsz kiukadni? Hiszel nekem, igen vagy nem? Miért ne? Jó. Hát akkor csókolj meg, és legyen vége ennek a komédiának.
Na végre. Fúj! Mi az? Mondd, te iszol. Mi? Hát dölt belőled az alkohol. Dölt? Szagolja meg, barátocskám, szagolja meg. Mindig ilyen tudatosan képes szembenézni az adott helyzettel, vagy utólag kerülnek helyükre a dolgok? Vagy pedig időről időre lehet mérleget vonni és végig gondolni a következő lépést? Én nem vagyok ilyen tudatos. Nem tudom, hogyan én biztos, hogy az embernek, vagy minden embernek megvan a sorsa, amit nem is tud, és visszagondolok, hogy ezt nem úgy kellett volna, abszolút értelmetlen, mert azt léptem, úgy csináltam. Most van egy ilyen divatos mondás, hogy valaki jó időben, jó helyen volt. Mostanában gondolok arra, hogy én sose voltam jó időben, jó helyen, mindig rossz helyen voltam, vagy rossz időben voltam. De valahogy mégis az összegzése a dolognak az azt mondja, hogy megérte, mert most itt ülök, és kaptam a közönségtől egy ilyenfajta elismerést, és ennél többet mit akarhatok? Most egy rövid részletet hadd olvassak az egyik szerepéből, amelyben a színpadon történetesen egy színésznőt alakít, aki azt mondja egy ponton: a színház fiataloknak való, az idő múlásával az egész egyre megalázóbb lesz, maskarába bújni, úgy tenni, mintha nem az volnék, aki vagyok, olyan szöveget elmondani, amit más adott a számba, az ember végül elgondolkodik, hát hol maradtam én magam. Ezt mondja Grace az Amy világa című darabban. Nyilvánvalóan, hogy ezt a figura állítja, de ha hasonló számvetést kellene, hitvallást a saját pályájáról és szerepeiről készíteni, mi az, amit adott ez a rengeteg gondolat és termékeny szerző, amit formált, amitől más, vagy amitől ilyen ember lett, aki lett? Hát óriási szerencsé, hogy az ember remek művek társaságában tölti el az életét, tehát olyan szerzőkkel találkozik, olyan gondolatok, olyan érzéseket fogalmaz meg, amiket lehet, hogy én magam a saját életemben soha nem éreznék, és nem tudnám megfogalmazni. Hányszor van úgy, hogy a színpadon mond az ember egy mondatot, és azt mondom, hogy úristen, én pontosan ugyanezt gondoltam, csak soha nem tudtam így megfogalmazni, ahogy ezt az író helyettem megfogalmazza. Tehát állítom, hogy a szerepek formálják az embert, nagyon sok mindent végig gondoltatnak az ember életéből, magánéletére, társas kapcsolatára, mindenfélére, ad valami fogózkodót, valami erőt az, hogy az ember színpadra megy és elmondhat nagyszerű szerzőktől nagyszerű gondolatokat, érdekes nőket játszhat el, amilyen az életemben soha nem lehetek. Szóval ott a színpadon lehet 8 gyerekem, lehetek rossz nő, lehetek jó nő, lehetek mindenféle. Igaz, amit mondanak, hogy kicsit sem hasonlít egyik-másik szerepére a valóságban, tehát egy zárkózott, valóban hűséges, kevés helyhez, kevés emberhez kötődő, inkább magába forduló, szerény, szolíd, visszavonult. Magam is csodálkozom azon, hogy miért gondoltam én azt, hogy ez a pálya nekem való, mert sokáig mondtam, hogy nem szeretem, ha néznek, szóval szeretem a színházat, csak nem szeretem, ha néznek. Nem tudom, hogy mi az az elementáris vágy az emberben az, hogy ezek olyan nagy szavak, hogy azt mondom, hogy adni, hogy nagyon jó a világban kapni, de sokkal nagyobb öröm, ha az ember adhat valamit, és mai napig meghatódom attól, főleg, hogyha egyedül játszom valamelyik monodrámát, és kinézek, és látom, hogy tele van a nézőtér, és tudom, hogy ezek az emberek azért öltöztek fel, és azért jönnek el, mert engem akarnak látni. Szóval ennél csodálatosabb dolog nincs. Én csak azt akarom, hogy ne kelljen bujkálnod hazudozni. Persze elmondhattam volna én ezt már régebben is. Csak nem tudtam. Nem volt hozzá erőm, csak most. Hogy a gyerekek se jöttek haza karácsonyra. Mert karácsony van. Téged lehet, hogy várnak már valahol, vagy csak egy telefonhívást. Hát? Ez a karácsonyi ajándékom. Nem azért vettem, hogy visszatartsalak, ne gondolt. Volt ez az arany manzsetta gombod, ezt te nagyon szeretted, de elveszítetted az egyiket. A megmaradtat én elvittem egy ékszerészhez, és megcsináltattam a párját. Nem lett pontosan olyan. De hát ez mindegy, hát ez az ajándékom. Lehet, hogy nem is fogod használni már.
hiszen nem jársz tárgyalásokra. Ne haragudj. Elfáradtam, lefekszem. És köszönöm. Honnan születik akkor mégis egy szerep, hogyha nem az élet adja a tapasztalatot? Tudom, hogy ez nagyon-nagyon nehéz kérdés, mert lehet, hogy máshonnan, előző életekből ki hogy gondolja, ki hogy hiszi. De mégis gondoljunk például az egyik kedvencre, feltétlenül közönség kedvencre, Edith Piaf figurájára, aki több mint másfél évtizede kíséri a pályáján, vagy kísérik egymást a pályán. Igen. Honnan ez a figura, honnan ez a bölcsesség, élettapasztalat, megéltség, ami aztán megjelenik a dalokban, a színpadon? Hogyha a gyakorlati életben ez nagyon messze. Hát azért az ember, ha nem is látványosan, de él valami erős belső életet, amikor ha nem is szívesen, de szembenéz saját magával, a kudarcaival, az emberi tulajdonságaival, amiket el kell fogadni olyannak, az embernek el kell fogadnia magát olyannak, amilyennek, és kiderül, hogy sok minden lehetne az ember, hogyha akár a neveltetése, akár a jelleme engedné. Tehát az ember sok minden kordában tart az életében. Egy színdarabban kiderül, hogy sok minden, lehetnek alkoholista, lehetek, bármi lehetek, ami az életben nem vagyok. Mert annál sokkal inkább, szóval nagyon nehezen adom meg magam helyzeteknek, de a színpadon gátlástalanul merek bármit játszani, mert az egyfajta élet, és megpróbálom annak a megfelelő igazságát megtalálni. Szóval a Piaf, akihez nem hasonlítok, és hát nem is akarom, az egy megismételhetetlen csodája volt a 20. századnak, és boldog vagyok, hogy ez a nő megszületett, mert én elmondhatom azokat a gondolatokat, amiket ő magáról mond, mert ez az estemet gyakorlatilag az ő könyvéből írtuk, és minden mondat autentikus, amit ő írt le, és elénekelhetem azokat a sanzonokat, 12 csodálatos sanzont, amit ő elénekelt, amik egyszerűen lélektisztító 3 perces kis drámák, amikor az ember énekel egy egyszerű lányról és egy harmonikás fiúról. Ezek olyan banális történetek, de igaziból, amikor megszólal alatta a zene, akkor az ember többet érez, érzi alatta azt a kozmikus szeretetigényt, ami ebben a nőben volt, hogy elfogadják, hogy nagyon mélyről jött, és örökké meg akart felelni mindenkinek, akarta, hogy őt szeressék. Erre vágyunk mindannyian, hogy szeressenek és hogy elfogadjanak bennünket. Tehát nem esett nehezemre eljátszani ezt az embert, pedig hát velem semmi ilyen nem történt, az én életem az olyan fokon földszintes, hogy nem is hasonlítható az övéhez, aki olyan mélységről eljutott, olyan magasságokra, amikre én föl sem látok. 5-6 évig nem hallgattam meg, hogy ő hogyan énekel, nem akartam, hogy befolyásoljon az, mert az, hogy valakit leillusztrálni, annak semmi teteje nincs, hanem valahol a gyökerét kellene, vagy ennek a nőnek a mienségét kellene megérteni, ennek a fájdalmait, az ő szomorú kedjeit, én csak az én szomorú kedjeimet tudom, és azt tudom belerakni a szerepeimbe. És nagyon sokan azt mondták, hogy még hasonlítok is hozzá, pedig nem, hanem biztos valami közös gondolat, vagy közös fájdalom, ami látszik rajtunk, és ettől gondolják azt, hogy én tulajdonképpen hasonlítok rá. Kettesben lenni, itt van az alkalom. Most jövünk rá, hogy ez volt a vágyunk már rég. A Luxemburg kertben, a kezed kezemben, és kózálunk ketten az utcán során. Hallottam tornyalnánk reget, kedves emberek, lájtanak száll.
Itt egy másik emlékezetes darab, Róz, a monodráma, ami szintén úgy indult, hogy tele volt kétséggel. Vajon érdekli a közönséget, végighallgatja ennek a szomorú idős asszonynak a drámáját, amely tulajdonképpen a 20. század nagy túlélőiről is készülhetett volna, mint minta. És aztán kiderült, hogy sokkal-sokkal többet jelent befelé és kifelé a közönség számára is ez a darab. Igen, egy monodrámánál mindig az a kérdés, hogy az ember kivel beszél. Szóval általában ritkán beszél az ember magával, vagy magában. Tehát az, hogy ez most hogyan lehet elmondani úgy másfél órát, hogy érdekelje a nézőt, ne legyen egy fal közöttünk, hogy hogyan lehet megszólítani a közönséget azzal, hogy elmondok egy történetet egy nőről. És én szeretem azt, hogyha egy színdarabban sok humor van. Szóval az ember ne vegye nagyon komolyan magát, legyen kellő öniróniája és kellő rálátása az élet borzalmas pillanataira is, mert arra születünk, hogy túléljünk, hogy sok mindent túléljünk, és az ember túlél dolgokat, akkor arra már másképp néz vissza, és azt mondja, úristen, mekkora ügyet csináltam valamiből, pedig hát ez nem is akkora ügy. De vajon megy ez akkor az adott pillanatban, vagy már csak utólag? Hát akkor, mikor elkezdem, akkor csak azt látom, hogy meg kell tanulnom 40 oldalt, és ezt nekem minden nap el kell mondani, és úristen, ki lesz, aki ezt meg fogja hallgatni, vagy meg fogja nézni, és mit tudok én ennek az embernek a sorsáról. És az ember mindig rájön, hogy az embereket igenis érdekli egy másik ember sorsa, hogy talán felmentést kap, vagy egy kis erősítést kap, hogy az ő élete, jaj de jó, hogy az enyém nem ennyire borzalmas, mint amit ott láttam. De ez a szerző ez úgy írta meg ezt a történetet, hogy nagyon sokat lehet rajta nevetni. Tehát az emberek felszabadultan egyik pillanatban tudnak sírni, a másik pillanatban felszabadultan nevetnek, mert ez a nő olyan megállapítást tesz az élete bizonyos folyamatában, ami mulatságos és bölcs. Szuni és én még ábrádoztunk Palesztináról, de már nem Palesztinának írták, hanem Izraelnek, és állam lett, és ezt nagy részt ugye az Exodusnak is köszönhette. Tudtunk, hogy ott a helyünk, de én nem tudtam rászállni magam egy újabb hosszú utazásra életemben. Először egy helyben akartam maradni. Néha voltunk szórakozni, elmentünk a Zsokérklubba, meg voltunk a Röviszínában. Nagyon jó volt, mert ott zsidó komikusok meséltek zsidó vicceket. Két nagy bajomban panaszkodik. Az egyik, hogy a feleségem zsidó. Na de hát te is az vagy. Na ez meg a más. Voltunk a Jiddisz színházban, ahol a darabeli kisvárosban démonok és manók kísértettek, és akkor, hogyha eszembe jutott, hogy mi milyen babonások voltunk, hogy Gyultiskában mama 3-szor hátra kötött, amikor egy halottról beszélt, és akkor egyik nap játszották ott a Tibukot, a fiatal lány testében visszaköltözik a halott szerelmese. Hát remegtem, amikor lement a függöny. Rohantam le a tengerbe, hogy ma beleölöm magam, és eltűnök örökre, de Szoni megölelt. És akkor támad nekem az a brilliáns ötletem, hogy visszahozom Jüsszült. Én is beköltöztetem a testembe. De ahhoz, hogy Jüsszül megszálljon, ez egy kicsit azért noszogatni kellett. Vörösre festettem a hajamat, az egyik fülemben fülbevalót tettem, nadrágba jártam, ami akkoriban a nők között nem volt divatos. Hát teljesen nem őrültem meg a félszememet, nem szóltam. Véltem, hogy Szoni szülei mit szólnak majd az új külsők? Nem, tetszett nekik. Tetszett nekik, hogy nem úgy nézek ki, mint egy őrült orosz asszony, mert az oroszok akkoriban nem voltak divatban Amerikában. És akkor találtam egy kabbala könyvet, egy tökéletes, halott idéző szertartással. Csak hát... sperma kellett hozzá. Nem volt olyan egyszerű dolog. Olyan érdekes, hogy ennyi szerep, ennyi próbatétel, ennyi visszajelzés és siker után újra és újra felmerülhet egy újabb vállalkozásnál a kétség. Meg tudom-e oldani? Vajon olyan hatásos lesz-e, amilyen hatásos lenni akarok, lennie kell? Felmerülhet? Hát persze. Amikor fiatal voltam, akkor mindent tudtam, és mindent jobban tudtam. Ma már csak azt tudom, hogy semmit sem tudok. Az ember eljut idáig, hogy minél többet tanul, vagy minél többet tapasztal az életbe, annál inkább rájön a hiányosságaira, és
és arra, hogy kevés egy élet ahhoz, hogy az ember mindent tudjon, mindent megtapasztaljon. És ebben a színházi, hogy mondjam, pályában, szakmában az a borzalmas, hogy mindig mindent előről kell kezdeni. Szóval senki nem hiszi el, hogyha megkapunk egy új szerepet, és az ember először azt se tudja, hogy hova tegye a kezét meg a lábát, pedig mögötte van 150 szerep. Tehát újra nulláról kell elkezdeni, és újra nulláról kell megfejteni, hogy ki ez az ember, akit játszani fogok, ki vagyok én. Tehát az önismeretét is az embernek gazdagítja mindenképpen egy ilyen szerep. Ilyenkor kire támaszkodik leginkább? Önmagára, a saját belső folyamataira, megérzéseire, esetleg a rendezőre? Mik az arányok? A környezetre, a darabra, a szerzőre, a színész kollégákra? Ez itt mind együtt. De rendkívül sokat tanul a kollégáitól, a rendezőitől, a közönségtől, hogy mi az, amit elutasít, mi az, ami tetszik neki. Elsősorban saját magammal kell megküzdenem egy új szerepnél, amikor oldázom el, hogy ne kelljen leülnöm, megtanulnom, mert nem tudom, hogy ki ez a nő, és hogy én ezen mit fogok kezdeni. Tehát nagyon sok segítséget ad maga az író. Az ember figyelmesen olvassa, vagy a rendező, aki 3 jó mondattal sínre tudja tenni az embert, hogy mifelé gondolkozzon. Sok inspirációt kap az ember a kollégáitól. Viszonylag tudom, hogy mi a dolgom, és akkor azt próbálom megcsinálni, és az energiámat nem fecsérelem el arra, hogy felesleges konfliktusokba belemenjek, mert pedig ez egy eléggé konfliktusos pálya. Szellem vagyok, de nem közrendbeli. Lényem a halandókat kedveli. És én szeretlek. Maradj hát velem, dongóimat melléd rendelem, hogy hozzanak tenni nyelvedre egy gyöngyöt. Virágágyon dalok ringasson el. Majd megfinomítom halandó göröngyöt, hogy szállni tudj a légi szellemekkel. Pókháló! Jelen! Mustárma, babvirág! Ez úrnak szépen kell udvarolni. Sejmes hajából a piszkot porolni, füléből a szőrt mind letarolni. Szerelmes hangokat beledalolni, lepkeszárnként szemére omolni, szemébe izzó fényeket csókolni. Vadmérem mézét, ajakára nyalni, belőle kélyes sóhajtást kicsalni, délceg urrát illatallotni, hogy kedvesen az árok irányába tolni, hogy szeliden reálhajolni, és aléltan testére omolni. Igen, asszonyom! Üdvözl, légy halandó! Nékem szerencse, fiam! Az elmúlt időszak egyik nagy sikere a 6-7-6 tánc című darab, melyet Kulka Jánossal játszanak ketten, és amely ugyan egy szórakoztató, tele látványos elemmel, tánccal, muzsikával előadás, de nagyon fontos alapkérdésekről szól mégis, ilyen például a barátság. A színház mellett, ilyen mély elhivatottság és ilyen gazdag elfoglaltság mellett jutott energia, idő, igazi mélységek a barátságokra a magánéletében? Azt hiszem, a barátaim azok, akikkel általános iskolában találkoztam, és akik végigkísérték az életemet egész ideig, akikkel nagyon keveset találkozom, de ott lehet folytatni, ahol abba hagytuk, hiszen sok mindent nem kell elmagyarázni. Aztán vannak újabb barátaim, nagyon-nagyon kevesen, akik az életem válságos pillanataiban, akár betegségnél, akár magánéleti zűrzavaroknál ott voltak mellettem, sokat tudnak rólam. És az ember rájön, hogy rendkívül fontos a barátság, hogy mennyi erőt és mennyi segítséget tud adni az embernek egy igazi barátság. Ez a színdarab is, ez a 6-7-6 tánc, ugye szól a magányosságról, 2 magányos ember, és mégse igaziból értik meg egymást az elején. Hát ugye minden színdarabot írnak egy patentra, hogy nagyon-nagyon eltaszítják egymástól egymást. Az ember soha nem akar elég energiát fordítani arra, hogy megismerjen valakit. Mindig valami prekoncepcióval ülünk le valakivel szemben, és úgy gondoljuk, hogy én ezt tudom, ez ilyen, és nem vagyunk hajlandóak meghallani, amit ő mond, vagy egy kicsit igaziból belegondolni abba, hogy egy másik embert hogyan bántunk, vagy sértünk meg. És ez a színdarab amellett, hogy rendkívül mulatságos is, azért mégis arról szól, a magányosságról, és arra, hogy kapaszkodjunk össze, és értsük meg a másik
másik embert, és ne higgyünk róla, hogy azért, mert ő másképp gondolkodik a világról, akkor értéktelenebb, mint mi vagyunk. Nem, ő ugyanolyan értékes lehet, csak ő másképp gondolkodik, mint mi. Halló! Ida! Idám? Ez nem a gigászok csatája, tévedsz, csak táncolunk. Ide édes. Egyáltalán nem óriás. Egy teljesen normális méretű férfi. Ez az egyetlen, ami normális benne. Ida, nem mondj nekem miért, ha azt akarod, hogy elmenjünk Disneylandbe. Ida, kérlek, ezt hagyd, mielőtt elragadtatnám magam, inkább lerakom pályédes. Megáll az eszem. Legyen nekem magam baja. Most még azt mondja, hogy elmegyek-e majd a temetésére. Komolyan mondom, hogy megőrülök. Úgy is van, elhagyja magát. Menj el le, rúgja segít. Maga szerint is durva voltam vele. Jaj, nem. Épp ellenkezőleg. Majd mellé ülök a buszban. Hogy kiengesztelem szegényt. Mindezek a gondolatok talán ugyanennyire, hanem jobban érvényesek a szerelemre, a társkapcsolatokra, hiszen ott nem csak időről időre néhány órát töltünk együtt, mint a barátainkkal, hanem akár egy életet, vagy az életünk jelentős részét. Hát nem könnyű a valóságban, gondolom. Kérdés az, hogy ezeket a nagyon bölcs és egyértelmű, ha halljuk, egyértelmű mondatokat, szavakat mennyire sikerült a való életben beváltani? Semennyire. Mert törekszik valami elképzelt ideális életre, de az élet az nem olyan, amit mi elképzelünk, vagy amit szeretnénk. Én szerintem a boldogság az, amikor az ember azt az életet, amit élni szeretne, összetudja valahogy hozni azzal az élettel, amit él. Mert soha nem azt éljük, amit szeretnénk. Jaj, de súlyos mondatok ezek. De én ezt így gondolom, és hogyha ezt valahogy összetudjuk hozni, akkor boldognak mondhatjuk magunkat. Elsősorban az embernek saját magával kell jóba lenni, vagy elfogadni a saját magát. Tehát tisztába kell lenni a korlátainkkal, a lehetőségeinkkel. Olyan jól hangzik, és igaz is. Csak e szerint élni, hány évtized, mire az ember valóban e szerint képes hangolni a lelkét? Amikor elérik az emberek ezt a kort, amit én elértem, akkor már ezek igazak, és nem csak szlogenek, hanem ez valóban így van. És én tudom, hogy ez szerint élek, amikor az ember türelmetlen, és nem veszi észre azokat az apró finomságokat az életben, egy háznak a szép homlokzatát, vagy egy különleges zenét, vagy csak egy napsütést, ahogy a fákon keresztül megy egy fény, vagy az őszi levelek, vagy ebben nem találja meg a szépséget, akkor az ember az kevesebb, mert nem hagyja, hogy ezek a dolgok hassanak rá, vagy elolvas egy verset, és abból egy sort, amikor az ember fekszik, és olvas egy könyvet, és ide teszi a mellére a könyvet, bocsánat, nem tudom, hogy megütöttem el a mikroportomat, és végig gondolja azt a mondatot a teljes mélységében, hogy annyi mindent kap az ember az élettől, csak hát észre kellene venni. Mondd, mi az, hogy karrier? Örömök, rigóják, elavult szerepek, levetett új ruhák, eladott szerelmek, meg nem szült gyerekek. Jaj, hazudott a tükör, sírt egy kicsit. Szebbnek mutatott még tegnap délután. Hát azt hittem, hogy prolongálnak, máma még. Lám üres a mozi, a pénztár is bezárt. Holnap már új műsor, holnap már más lesz a sztár. Amitől úgy rettegtél, az bekövetkezett. Kimentél a divatból, cicám, járárárira, tárárá.
Volt idő, amikor mindezt egy másik embertől, egy szerelemtől, egy társkapcsolattól várta, ezt a fajta teljességet? Persze, persze. Amikor az ember fiatal, akkor elképzeli azt az ideális kapcsolatot, amit a filmeken lát, ilyen szép orgazaruhás hölgyeket és finom elegáns urakat, hogy az én kapcsolatom is ez lesz, hogy engem nagyon fognak szeretni, és gazdag leszek, és szép leszek, és utazom, és mindenem lesz. És akkor van a realitás, hogy az ember kap valakit, akit szeret, az összes hibájával, az összes rossz tulajdonságával együtt, és akkor ez egy darabig működik, aztán vagy működik, vagy nem működik. És akkor ebben a darabban, amit most játszom, a Szegény Hekus esete, a papagája című darabban, igen, abban van egy mondatom, amikor azt mondom, hogy jobb gyalog, mint egy vakló hátán. Hát gondolom, hogy ezzel mindent elmondtam. Hogy mi volt az egész, kaland vagy más? Egy pillanatnyi hív, vagy lángolás? Álom volt már, nem tudom, tán láttalak egy hajnalon, de míg az utam járhatom, a mosolyod kísér. Mi volt az egész, kaland vagy más? Egy pillanatnyi hív, vagy lángolás? Álom volt már, nem tudom, tán láttalak egy hajnalon, de míg az utam járhatom, a mosolyod kísér. Soha nem érezte azt, hogy olyasmi történik, amellyel nagyon régen ott belül a lelkünkben már foglalkozni kellett volna, de mivel mindig kitértünk, ezért most egy kicsit fáj, mert egy másik ember, vagy egy helyzet, vagy egy betegség hozza elő ezt a problémát. Hát ez így van. Én nagyon beteg voltam 7-8 évvel ezelőtt, amikor az derült ki, hogy meg is lehet halni. Mert az ember nagyon sokáig azt hiszi, hogy halhatatlan, meg olyan sokára van az, hogy 20 éves vagyok, és vagy 40 éves az már öreg, aztán az ember 40 éves, és akkor azt mondja, hogy 60 éves az öreg, aztán ott van az ember a 60-nál, még mindig nem öreg. Tehát egyszer csak eljön az a pillanat, amikor úgy érzi, hogy nem vagyok halhatatlan, hanem igen, bele lehet halni bizonyos dolgokba. És akkor az ember megmarad, meg életben marad, akkor valahogy mások lesznek fontosak, a hangsúlyok az ember életében máshova kerülnek. Szóval azok, amik addig fontosak voltak, vagy amik addig szorongtam, akkor azután úgy gondoltam, hogy nem kell szoronganom semmin se. El kell fogadnom azt, ami van, abban megtalálni azt a napi kis örömömet. Szerintem a valós ez a pillanat, amit most élünk át. Az, hogy mi volt, vagy hogy volt, azt se tudjuk pontosan, hogy volt, mert soha igaziból nem ülünk le magunkkal, és nem beszéljük meg, hogy volt valami. Mindent megszépítünk a múltunkban is. Történelemben is így van, hogy egy történelmi helyzetre ahányan vagyunk, annyiféleképpen emlékezünk, és hajlandósak vagyunk a magunk magánéletét, vagy a sorsát, és úgy, ahogy éppen tetszik nekünk, úgy irányítani. Szóval egyszer le kell majd ülnöm magammal, és végig gondolni mindent, ahogy volt. De én szerintem az a lényeges, hogy ma jól érezzem magam, és kivegyem a napból azt az örömöt, vagy azt, amit nekem ad az a nap. És legfeljebb egy nappal gondolkodom előbbre, és nincsenek elérhetetlen vágyaim. Megpróbálok örülni annak, ami van.
Most mi az, aminek a legjobban örül éppen mostanság, aktuálisan, ami a legfontosabb? Most annak örülök, hogy ezt a műsort megcsináljuk, és hogy ott van a lábnyomom a Fővárosi Operettszínház előtt. Ez számomra egyszerűen katartikus boldogság, mert akkor úgy érzem, hogy azok az emberek, akik engem megnéztek, vagy láttak színházban, és vették a fáradtságot, hogy szavazzanak rám, akkor ezek az emberek az én barátaim, és nekem jót akarnak, és köszönöm nekik nagy.